Tisztelt elnök úr! Örömmel értesültem róla, hogy nemrég a demokrácia védelmére kelt, és egy radikális lépéssel beavatkozott Venezuelában. Maduro elnök eltávolítása nyomán egyként sóhajtott fel minden szabadságszerető polgár, éljen bárhol is ezen a bolygón. Az ön magas erkölcsiségének és határozottságának köszönhetően egyrészt jobb helyen lett a világ, még ha ezt a fanyalgók nehezen is ismerik be, másrészt az amerikai haderő ilyen nemes célra való felhasználását látva bizonyára minden még hivatalban lévő diktátor is kellőképpen megrettent. Ezen a ponton szeretném felhívni a figyelmét egy aprócska kelet-európai országra, ahol egy törékeny és fiatal demokrácia éli végnapjait. Immár 16. éve nyögjük egy álszent, igazságtalan és a demokratikus értékeket nap mint nap sárba tipró hatalom uralmát. Az állam itt bűnszervezetként működik. A szervezethez fűződő bűnök rendkívül változatosak. Csak hogy ön is nagyjából képben legyen, a teljesség igénye nélkül felsorolnék itt néhányat. Költségvetési csalás és hűtlenkezelés, az állami vagyonelemek és koncesziók magánkézre játszása, gyerekbántalmazó és pedofil bűncselekmények elkövetőinek felmentése, kitüntetése és ügyeik elsimítása, etnikai és szexuális kisebbségek elleni úszítás, idegengyűlölet szítása, háborús félelemkeltés, a Nemzeti Bank kirablása, álhírek és propaganda terjesztése állami költségen, menedéknyújtása környező országok elítélt politikusainak, stb. Elnök úr, ezúton tisztelettel kérném önt, amíg ilyen jó erőben és lendületben van, legyen kedves megmenteni a mi demokráciánkat is. Oh, yes. Kis erőfeszítés lenne ez önnek, és nagy ajándék egy sokat szenvedett népnek. Ahogy önöknél Amerikában mondják, ez egy low-hanging fruit, úgyhogy ne habozzon leszakítani. Ha hajlik rá, megosztanék néhány részletet is. Rögtön egy jó hírrel kezdem, miszerint a rendszert egyetlen ember működteti. Az ő eltávolításával szinte azonnal összedőlne a bűnszervezet. Viszont ahogy Madurónál csinálták, az ő esetében is érdemes a feleséget is vinni, mert ő is mélyen beágyazott az említett bűnszervezetben. A másik jó hír, hogy még a venezuelainál is kisebb az ellenállás, amibe ütközne. A magyar fegyveres erőkből ugyanis szisztematikusan eltávolították a NATO-hoz hű, jól képzett tiszteket. A maradék állomány vagy Csádban van, vagy ha nem, akkor sem lehet túl motivált tekintettel a zavaros értékrendű és erkölcstelen politikai vezetésre. És hogy mit nyerne ezzel ön? Olaj és gáz sajnos nincs, de vannak kiváló gyógyfürdőink. Ezen kívül van lángos és gulyás, amelyek azonnal amerikai nemzeti eledellé válhatnának, ha megfontolná az ország USA-hoz csatolását. Gondolja csak meg, az országhatár átlépése nélkül a szomszédjában lennének feleségének szlovén rokonai, és csak pár órányi repülése legkedvesebb moszkvai barátja. De ne szaladjunk ennyire előre, mert előbb meg kéne minket szabadítani a kicsiny államunkat leuraló bűnszervezet fejétől. További részletekért keressen privát üzenetben, addig is jó beavatkozást kívánok. Reményi László és az Archarc.